Én Zana vagyok. Egy kicsit magamról szeretnék beszélni, meg az előttem álló nagy lehetőségről. Nehéz így a modellvilágba bekerülni. Én is ezen a hosszú folyamaton végigmentem. Kicsit, hogy a sztereotípiák ellen beszéljek, a tanulmányaimat is szeretném megemlíteni. ELTE-n tanulok, matematika szakon. A kedvenc területem ezen belül is egy másik axióma rendszerbe vett gömbi geometriára alkotott projektív geometria jellegű kutatás. Általában megpróbálok odafigyelni a tanulmányaimra is, és órán is figyelni. Sajnos ez nagyon sokszor nem sikerül, és kicsit elkalandozok abba az irányba, hogy órákon is, ha ötletek jutnak eszembe, ruhákat tervezek. Érdemes fellapozni egyébként a matek füzeteimet. Némelyikben kész kollekciók jelennek meg a számolások és a bizonyítások között. Nagyon sok lehetőségem van a továbbiakban, és egyelőre nem tudom még eldönteni, hogy melyikkel éljek. Három irányvonal is van. Foglalkozni szeretnék a modellkedéssel is, a tervezéssel is, illetve persze a matematikával is. Még nem tudom, hogy fogom összeegyeztetni ezt a hármat. Eddig is dolgoztam gyakornokként matematikával bankban. Sajnos erre most az iskola mellett nincsen lehetőségem, ezt csak 5 hónapig tudtam csinálni. Májustól szeptemberig ilyen nyári gyakornokként. Ez nem kötelező, de nagyon, úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon hasznos, hogy úgy végezzek diplomával, hogy már van szakmai tapasztalatom. A modellkedéssel elég nehezen indult a karrierem, úgymond. Sajnos nagyon sokáig csak TFCD alapon tudtam munkákat vállalni, nem sok fizetős munkára kerültem be. Ez idén nyáron sikerült kicsit változtatni ezen. Hódi Pamelának voltam a divat bemutatóján, a Budapesti Divatiskola bemutatóján vehettem részt. Jobban is szeretek kifutózni, az egy nagy élmény, meg mozgalmasabb. Sajnos ez egy ilyen típusú rendezvényen, mint egy kifutó, ez így nem tud kijönni, hogy mitől tartom magam különbözőnek a többieknek. Én a hétköznapokban egyáltalán nem sminkelem ki magam. Úgy gondolom, hogy nekem a természetes szépségem az, ami hát különleges. Se smink, se műköröm, se póthaj, se hajfestés, semmi. De jobb szeretem, ha natúrán.